szólnak hozzá? Bizonytalan. Szenilis? Ez egy 12 éves lány hangja volt. Ez az angol Amityville. Egy család nagyon nagy bajban van. Eris Lorenzo feljegyzéséből. Hétfőn 11 órakor. Rég nincs semmi, ami megijesztene. Mikor a mennyezet De ez az repedezett. eset, ez még most is kísért. A legjobban dokumentált paranormális eset. Olyan, mintha belőled jönne az a hang. Inkább a hátam mögül, mintha használna. Janet, jól vagy? Rendes kislány, mi baj van vele? Egy gonosz szellem akarja rávenni a legnagyobb bűnre. De mi az? Gyilkosság. Öngyilkosság. Vagy mindkettő. Rendezte James Wan. Ugye hisznek nekünk? Érzel valamit? Most nem érzek semmit. Csak a saját rettegésüket. Nyisd ki! Nyisd ki! Nyisd ki! Drágám, vérzik az orrod. Mi van veled? Megálmodtam a halálodat. Nézd le rám! Nézd le rám! A mennyezet repedezett. A pápai tanács, a polgármesterné a Jenő.